Jugoszlávia egy ma már nem létező ország, amely a Balkán-félsziget nyugati és középső részét foglalta el. 1918-ban jött létre szerb-horvát-szlovén királyság néven, csak 1929-től lett Jugoszlávia. A második világháborúban komoly harcok zajlottak a területén, majd az 1940-es évek végén a Tito vezette kommunisták ragadták magukhoz a hatalmat és kikiáltották a köztársaságot. A hidegháború idején Jugoszlávia különutas politikát folytatott, így a keleti és a nyugati blokk között lavírozott. Az ország az 1990-es években a délszláv háborúban hullott darabjaira. De mit érdemes még tudni erről a ma már kissé elfeledett országról? Ebben a videóban 10 érdekes tényt gyűjtöttem össze Jugoszláviáról. Nem sokkal az első világháború után az osztrák-magyar monarchia széthullását követően 1919. december 1-én kiáltották ki a szerb-horvát-szlovén királyságot. Már a neve is utalt az ország etnikai sokszínűségére. Hamar kiderült, hogy a közös szláv gyökerek nem tudják eloszlatni az érdekütközéseket, és eléggé nehézkesen működött az ország. A parlamentben nagyon nehezen tudták a legkisebb döntéseket is meghozni. Ezt megelégelve első Sándor jugoszláv király 1929. január 6-án felfüggesztette a törvényhozást és bevezette a királyi diktatúrát, az országot pedig átnevezte Jugoszláviára. 1941. április 6-án Németország megtámadta az országot, amit részben feldarabolt, részben elcsatolta területeit, részben pedig annektálta. 1944 végétől az ország nagyobb része a partizánok fennhatósága alá került, ami a megszállók kiűzését, egyben az ország újraegyesítését és új területek megszerzését is jelentette. A partizánok élére az a Josip Broz Tito került, aki későbbi életében a Balkán 20. századi történetének egyik legnagyobb formátumú politikusa lett. A jugoszláv egységet hirdetők hamar szövetséget kötöttek a kommunista partizánokkal, akik a Szovjetuniótól kaptak segítséget. Jugoszlávia 1946. január 31-én alakult meg Jugoszláv Szövetségi Népköztársaság néven. Ez egy föderatív alapon szerveződő szocialista állam volt, de nem kötelezte el magát a sztálini Szovjetuniónak. A hidegháború alatt különutas politikát folytatott, és egyike volt az úgynevezett el nem kötelezett országok alapító tagjainak. Tito 1963-ban örökös államfő lett, mely tisztséget haláláig betöltötte. Noha integráló politikával arra törekedett, hogy népét egységesítse, létrehozva a jugoszláv nemzetet, a gazdasági nehézségek és a nemzetiségi ellentéteket nem tudta eltörölni. 1981-ben a lakosság mindössze 5%-a vallotta magát jugoszlávnak. Tito 1980. május 4-én 3 nappal 88. születésnapja előtt hunyt el. Halála után több elnök és miniszterelnök vezette Jugoszláviát, ám egyikük sem tudott már olyan integráló politikát folytatni, mint ő. Az 1990-es évekre erősen megnövekedett a nacionalizmus. 1991. június 25-én kivált Szlovénia, ettől a naptól kezdve számítják Jugoszlávia széthullását. 1951-ben a Guinness sörfőzde igazgatója Sir Hugh Beaver a barátaival egy vadászaton vett részt. A társaság tagjai között heves vita robbant ki, hogy vajon melyik madár repül a leggyorsabban. Végül nem tudtak megegyezni, de a vita szöget ütött Sir Hugh fejébe. Mi lenne, ha létezne egy olyan könyv, ami vitathatatlan tényeket tartalmaz? Az ötletet tett követte, így a könyv 1955. augusztusában már várta az olvasókat a boltok polcain. Ez lett a Guinness rekordok könyve, amely már karácsonyra bestseller lett. Legalábbis így szól a könyv eredet történetének legendája. Az évente megjelenő kiadás népszerűsége immár 70 éve töretlen, hiszen az emberek mindig kíváncsiak lesznek a világ legkülönfélébb és legmeghökkentőbb emberi és természeti világrekordjaira. Bizonyára sokan eljátszottunk már a gondolattól, hogy milyen lenne bekerülni a könyvbe úgy, hogy megdöntünk egy rekordot, vagy úgy, hogy egy sajátot állítunk fel, hogy aztán majd azt más próbálja megdönteni. Vannak azonban olyan rekordok, amiket valószínűleg soha senki nem fog megdönteni. Ezek közé tartozik a szerb légiutas kísérő Vesna Vulović hátborzongató rekordja is. Vesna 21 éves korában 1971-ben csatlakozott a Jethez, Jugoszlávia egyik legnagyobb légitársaságához. 1972. január 26-án a 367-es Stockholmból Zágrábba tartó járatán teljesített szolgálatot. A gép azonban soha nem érkezett meg a célállomásra, ugyanis a csehszlovák
Skrapska Kamenica közelében egy robbanás következtében lezuhant. A 23 utas és a személyzet 4 tagja életét vesztette a tragédiában. Vezna azonban túlélte a túlélhetetlent. Még a híres könyvbe is bekerült, mint a legmagasabb ejtőernyő nélküli zuhanás túlélésének világrekordere 10.160 méterről. Napokig feküdt kómában, betört és bevérzett a koponyája, eltört 3 csigolyája, mindkét lába és a medencecsontja, valamint rengeteg vért vesztett. Az apró cseh település lakói azonban 4 liter vért adtak számára. A nő 3 hónapig Prágában feküdt, majd márciusban átszállították Belgrádba. Szeptemberben már jelentkezett a légitársaságnál szolgálatra készen. A vezetőség azonban nem engedte többet repülőre, legalábbis légiutas kísérőként, ugyanis nem akartak nagyobb hírverést a balesetből, így végül irodai munkára osztották be. Ennek ellenére Vulovicsot nemzeti hősként ünnepelték egész Jugoszláviában. A csehszlovák és a jugoszláv hatóságok közösen vizsgálták a tragédia okait, és arra a következtetésre jutottak, hogy a gép első csomagterének válaszfalához támaszkodó bőrönben lévő bomba robbanása okozta a repülőgép lezuhanását. Vezna a meglehetősen bizarr rekordról szóló elismerést tinédzser korának idoljától, Paul McCartney-tól vehette át Londonban 1985-ben. A 60 pusztai föld alatti bunkerről készített képek nagyon jól szemléltetik az autokrata vezetők gondolkodásmódját. Szeretnek olyan óvóhelyeket építetni, ami megadja nekik a biztonság érzését a vélt vagy valós ellenségeikkel szemben, hiszen a paranoia állandó utitásuk. Josip Titónak is volt egy hatalmas bunkere. Igaz, ez jóval nagyobb volt, mint a 60 pusztai, és még zebrák sem rohangáltak ott szabadon. A jugoszláv diktátor atombunkere Bosznia-Hercegovina területén a Konyics városa mellett található hegyekben a mai napig létezik. Az építkezése teljes titokban 26 éven keresztül 1953 és 1979 között zajlott. Az objektum a jugoszláv néphadseregben hivatalosan a D0 ARK nevet viselte, de egyszerűen csak Isztambul kódnévvel emlegették. Nukleáris csapás esetén az óvóhely befogadhatta volna Titót és családját, valamint az ország 350 legfontosabb politikai és katonai vezetőjét. Védelmet nyújthatott volna egy 25 kilotonnás nukleáris csapás ellen, miközben optimális élet és munkakörülményeket biztosított volna 6 hónapon keresztül. A munkásokat bekötött szemmel szállították az építkezésre, és csak akkor vehették le, amikor már benn voltak. Remélhetőleg nem lőtték le őket, miután végeztek a munkával. A Konyicsi komplexum horribilis költségvetéssel a harmadik legdrágább katonai beruházás volt az akkori Jugoszláviában. Összesen 4,6 milliárd dollárt emésztett fel. Ez mai árfolyamon körülbelül 33 milliárdot érne. Az építkezés befejezése után a bunker létezéséről csak 16 ember tudott. 3 tábornok és 13 katona, akik a létesítményt üzemeltették. A bunker összesen 25 000 négyzetméter alapterületű, amiből 6800 négyzetméter lakóterület volt. Emellett 2 nagy konferenciaterem, operatív központ, 100 hálószoba és egy kisebb kórház is helyet kapott itt. A bunker mélyén volt az úgynevezett háborús szoba is. Hatalmas asztal körben piros telefonokkal, nyomtatókkal és katonai térképek olvasását segítő neonlámpákkal. A falon még most is ott függ Tito képe. A létesítmény csak 1979-ben készült el, Tito ekkora már nagyon rossz egészségi állapotban volt, és a következő évben, 1980-ban 88 éves korában meg is halt. Személyesen így egyszer sem látogatta meg a bunkert, ám az elválaszthatatlanul hozzá kötődik. Szarajevó nevének hallatán a legtöbbünknek valószínűleg az a merénylet ugrik be, mely során Gavrilo Princip megölte Ferenc Ferdinándot, kirobbantva ezzel az első világháborút. A nyugat-balkáni város azonban a sporttörténelembe is beírta nevét. Bő 40 évvel ezelőtt, 1984. február 8-án délután 15 óra 44 perckor 60 000 néző előtt a Koszovó stadionban a legjobb jugoszláv műkorcsolyázó Sandra Dudravčić meggyújtotta az olimpiai lángot. A Nemzetközi Olimpiai Bizottság 6 évvel korábban Athénban döntött arról, hogy Szarajevó rendezheti meg a 14. téli olimpiai játékokat. Ez volt a második alkalom, hogy egy szocialista országban rendezték meg az 5 karikás játékokat. Az első az 1980-as moszkvai nyári olimpia volt. Az olimpiai játékok rendezésének odaítélése óriási lendületet adott a városnak. Hatalmas fejlesztések és építkezések történtek
Szarajevóban. Új szállodákat, lakásokat húztak fel, modernizálták az infrastruktúrát a városban és a versenyeknek helyet adó környező hegyekben. Az építkezésre Jugoszlávia minden részéről érkeztek munkások. A játékokra 150 millió dollárt költöttek, és ez volt az első olimpia, ami nyereséggel 12 millió dolláros plusszal zárult. A játékok kezdete nem volt izgalommentes, a város és a versenyek helyszínei ugyanis teljesen hómentesek voltak. Már több mint egy hónapja egy szem hó nem esett. 1984. február 7-én éjszaka azonban drámaian megváltozott az időjárás és megindult a havazás. Nagy hó esett, igazi téli hangulatot adva ezzel a városnak, ami újabb fejfájást okozott a szervezőknek, hogy sikerül-e mindet időben kitakarítani a megnyitóra. Végül sikerült megoldani ezt a feladatot is. Az egész város az olimpia lázában égett. Rengeteg turista érkezett Szarajevóba. 250 000 jegyet adtak el, ebből 200 000 külföldön. A tévés közvetítéseket a becslések szerint 2,5 milliárd ember kísérte figyelemmel világszerte. A városban a sportlétesítmények mellett 2850 új építésű lakás maradt és 9500 új munkahely jött létre. Az olimpiai játékok után hozták azt a döntést, hogy az iskolákban a téli szünet 15 nap helyett 30 nap legyen, hogy több időt tudjanak a családok és a gyerekek a téli sportokkal tölteni. A téli olimpia minden bizonnyal az egyik legjobb dolog, ami Szarajevóval és Bosznia-Hercegovinával történt. Az egykori Jugoszlávia szétesésével járó és a 90-es évek elején kitört délszláv háború alatt egy különleges jármű járta a háború sújtotta vidéket. Az autó úgy nézett ki, mintha egyenesen a Mad Max filmekből gurult volna ki. A rémisztő külseje alapján akár valamilyen katonai autó is lehetett volna, azonban ez a feltételezés nem is állhatott volna távolabb a valóságtól. A volánja mögött a dán hadsereg különleges alakulatának egykori tagja Helge Meyer ült. Az őrült dánként ismert férfi egy küldetést teljesített, amire rajta kívül szinte senki, még az ENSZ katonák sem vállalkoztak. Segélyszállítmányokat vitt a háborús területen rekedt civileknek, leginkább gyerekeknek és időseknek. Bár a segélyszervezetek próbáltak humanitárius segélyt juttatni a régióba, a lövöldözés és az aknák miatt nem volt könnyű dolguk. Itt jött a képbe Helge Meyer, dán ex-katona. Helge az otthonából követte a kibontakozó konfliktust, és látta, hogy a gyerekek milyen szörnyű körülmények között élnek, ezért elhatározta, hogy valamilyen módon segít. Mivel korábban a különleges erőknél szolgált, ezért úgy vélte, hogy ő sokkal felkészültebb, mint egy átlag segélyszervezeti önkéntes. Katonai szolgálata alatt sokat gyakorlatozott együtt németekkel és amerikaiakkal, így amikor eldöntötte, hogy segít, beült az 1979-es Chevrolet Camarójába és leutazott a németországi Rajna-Majna légitámaszpontra, ahol amerikai katonai mérnökök felkészítették az autót a háborús övezetre. Meyer golyóálló mellényben és sisakban ült a volán mögé, az éjszakai lopakodó autózáshoz pedig kapott egy hőkamerát és éjjellátót. Bár a Camaro alapvetően nem teherautó, így is nagyjából 400 kg segélyszállítmányt tudott magával vinni, azzal az óriási előnnyel, hogy a gyors és mozgékony autóval el tudott menekülni az őt érő támadások elől. Meyer éveken át száguldozott segélyszállítmányokkal megrakodott autójával és több lövöldözést, robbantást és üldözést is túlélt. A dán férfi ma már 78 éves, és még mindig megvan a Camarója. Az eredeti V8-as motor 2009-ben felmondta a szolgálatot, de a barátai összedobtak neki egy új darabra, így még mindig bármikor beülhet a volán mögé. Ha már éltél a 90-es évek végén, akkor bizonyára vannak emlékeid legalább egy mexikói sorozatról. Ekkor jelentek meg az első kereskedelmi csatornák, melyek valósággal ontották magukból a végtelen hosszúságú telenovellákat, amit zabált a magyar közönség. Azóta sokat változott a világ, és ezek a borzalmak ma már csak a kisebb szatellit csatornák délutáni műsorsávjában elérhetőek. Ki hinné, hogy a mexikói filmek és sorozatok sokkal hamarabb betörtek Jugoszláviába, ahol mély nyomot hagytak a helyi kultúrában. A második világháború után Tito sikeresen kiszabadul Sztálin halálos öleléséből, így megvalósíthatta a saját elképzeléseit anélkül, hogy bekerült volna a szovjetek által dominált keleti blokkba. Ennek nem csak politikai, hanem kulturális hatásai is voltak, a szovjet propagandát terjesztő filmeket és zenéket ugyanis betiltották az országban. Ezzel szemben az amerikai filmeket beengedték az országba, bár szigorúan cenzúrázták őket. A kormánynak szüksége volt olyan filmekre, amiket a
jugoszláv mozikban is levetíthetnek, Tito pedig valahogy ellensúlyozni akarta a keleti és a nyugati befolyást a kultúrában. Ekkor az egyik embere, Mosha Piate azt javasolta neki, hogy szerezzenek be egy rakás, olcsón importálható mexikói filmet, mert szerint a jugoszláv közönség könnyen azonosulhatna azok forradalmi lendületével. Tito rábólintott az ötletre, és Jugoszláviában elkezdtek mexikói filmeket vetíteni, a nép pedig évtizedekig a latin mozi, majd nem sokkal később a mexikói zene szerelmese lett. A külföldi filmekre, amik jó részt a mexikói forradalmat dolgozták fel, az 1950-es évektől kezdve valóban egészen jól rezonált a jugoszláv közönség, a filmekben hallható mexikói zene és a színészek hagyományos öltözete pedig annyira megihlette őket, hogy abból létrejött a jugoszláv és mexikán szavakból összetákolt Jumex, a jugoszláv-mexikói zene, amely közel 20 éven át uralta a helyi zeneipart. A jugoszláv énekesek szombrérót és mexikói ruhát viseltek, így jelentek meg a lemezborítókon, a fellépéseken, és mariachi, illetve ranchera zenét kezdtek el írni és előadni, ami óriási sikert arattak. A dalok nagy része szerb vagy horvát nyelven született, de többen énekeltek spanyolul is. A Jumex, a mexikói és a balkáni zene elsőre szokatlannak tűnő, de teljesen működőképes keveréke volt, ami nem ragadt le az egyszerű másolás szintjén. Az előadók saját szerzeményeket is írtak, de több eredeti mexikói dalt is feldolgoztak, melyeken jobban érződtek a balkáni hatások. Szerencsére a koronavírus járvány már a múlté. Az utolsó pandémia, ami letarolta a világot, a spanyol nátha volt. Ez persze nem azt jelenti, hogy ne lettek volna kisebb járványok. 1972-ben Jugoszláviában a fekete himlő szedte áldozatait. 175-en fertőződtek meg, közülük 40-en bele is haltak a betegségbe. Az első megbetegedést a koszovói Damjana faluban rögzítették. Ibrahim Hoti mekkai zarándokútról tért vissza, a gyengeségét és a fáradtságát ezért a hosszú utazásnak tulajdonította. Napokig lázas volt, és kiütések borították az egész testét. A himlő enyhébb formáját kapta el, amit túlélt, de akaratlanul is terjeszteni kezdte a fertőzést. A fekete himlő egy nagyon fertőző betegség, amit a himlő vírusa okoz. Lappangási ideje nagyjából 2 hét, ezt követően először általános tünetek jelentkeznek, néhány nap elteltével a láz mérséklődik, de ekkor gombos tűfejnyi foltok jelennek meg kezdetben az arcon, majd az egész testen, melyből égő fájdalommal járó hólyagos kiütések alakulnak ki. Ez az állapot hosszú hetekig is eltarthat, majd a kiütések lassan, fokozatosan leszáradnak, de a himlőhelyek megmaradnak. A megbetegedettek között a halálozási arány rendkívül magas, akár a 40%-ot is elérheti. Az egészségügyi hatóságok március 14-én állapították meg, hogy a megbetegedések oka a himlővírus. Egy járvány idején nagyon fontos a tömegtájékoztatás. Jugoszláviában azonban csak 4 nappal később számoltak be a napilapok arról, hogy Koszovóban fekete himlő gyanújával 80 kórházba kerültek. A TV híradók is letudták 1-2 mondattal, kiemelve, hogy nincs ok a pánikra. Végül március 26-án értesítették a lakosságot, hogy járvány tört ki. Akkorra már korlátozták az emberek mozgását, karanténokat létesítettek, és megkezdték a tömeges oltás megszervezését. Közzétették a fertőzöttek nevét, valamint azoknak a személyes adatait, akik megszöktek a karanténból. A híradó áprilistól kezdve naponta tájékoztatott a járvány terjedéséről, de inkább az oltási folyamatokra összpontosítottak. Hová és mikor érkezik meg az oltóanyag, hol vannak az oltási pontok, és hogy hány embert oltottak be. Igyekeztek megakadályozni a pánik hangulatot. A járvány megállítása fontos volt a kormány számára, ugyanis közeledett a turista szezon, és nem akarták, hogy a montenegrói, illetve horvát tengerpartokról elmaradozzanak a külföldi turisták. Ráadásul 1972-ben egész Jugoszlávia Tito 80. születésnapjára készült, ami május 25-én lett volna esedékes. Május második felének közelettével az oltások az egész országban sikeresek voltak, a járványügyi helyzet egyértelműen javult. Az utolsó beteget 1972. május 19-én engedték ki a belgrádi kórházból. Végül május 25-én kevesebb mint 1 héttel az utolsó gyógyult beteg elbocsátása után rendben megtartották a hagyományos ifjúság napját, ami Tito születésnapi ünnepsége volt. Bár elég furcsa névválasztás egy 80 éves ember ünneplésére, de ez legyen a legnagyobb probléma.
Német nyelvterületen a München-Isztambul közti útvonal csak Gastarbeiter-út, vagyis vendégmunkás útként él a köztudatban. Ezen az útvonalon a Németországban és Ausztriában élő jugoszláv és török vendégmunkások utaznak haza a szabadságuk idejére. Az 1970-es évektől nyaranta gyakori jelenség volt, hogy a vendégmunkások tömegesen indulnak szülőhazájukba, ami hatalmas forgalmi dugókat okozott az akkori határátkelő helyeken. Akkoriban pár nap leforgása alatt 2 millió ember utazott ezen az útvonalon. A vendégmunkás út jelenségre először 1969 karácsonyán volt példa, amikor a hirtelen keletkezett óriási forgalomra és az ezzel egy időben lévő havazásra és jegesedésre a hatóságok nem voltak felkészülve. Az osztrák-jugoszláv határátkelő helyen keletkezett torlódás miatti zavargás elhárítására az osztrák szövetségi hadsereg 120 katonát vezényelt ki, hogy a rendet fenntartsa. Az elkövetkezendő években az út forgalmi terheltsége egyre jobban nőtt. A legforgalmasabb napokon napi 40 000 jármű is áthaladt itt. A hiányos infrastruktúra, a forgalomtól túlterhelt út és a fáradt sofőrök miatt gyakoriak voltak a balesetek. 1975-re Európában, Ausztriában és Jugoszláviában történt a legtöbb halálos közúti baleset. A helyzet az 1980-as években kezdett javulni, a vendégmunkások integrációja révén csökkent a vakációs átutazások száma, emellett kiépültek a vendégmunkás útvonal mentén a nagyobb forgalmat lebonyolítani képes gyorsforgalmi utak és autópályák. A legnagyobb változást a keleti blokk megszűnése és ezzel együtt a Jugoszlávia felbomlása miatt kirobbant délszláv háború hozta. Ennek következtében megszűnt a hagyományos értelemben vett vendégmunkás út, a háború miatt a vendégmunkások kerülő utat választottak. Ausztriából Magyarország, Románia és Bulgária felé kerültek. Ha beköszönt a nyár, sok honfitársunk választja pihenése helyszínéül a horvát tengerpartot. Az Adrián rengeteg sziget várja a kikapcsolódásra vágyó turistákat. Goljotok azonban nem tartozik a legnépszerűbb célpontok közé, pedig ide is szerveznek turistacsoportokat. Nem véletlenül az alig 4,5 négyzetkilométeres lakatlan földdarabon ugyanis nincsenek szállodák, bárok, strandok, csak elhagyatott romos épületek, melyek a titói Jugoszlávia egyik legsötétebb időszakának mementói, több ezer ember szenvedésének utolsó szemtanúi. Évtizedekkel ezelőtt itt működött a jugoszláv gulág, amely kegyetlenségével a gyűlölt szovjet nagytestvér elismerését is kivívta volna magának. A magyarul csupasz szigetet jelentő Goljotok mindig is lakatlan volt, legfeljebb a helyi kecskepásztorok használták a déli részét legeltetésre. Az első világháborúban az osztrák-magyar monarchia katonai vezetése a keleti frontról érkező orosz hadifoglyokat börtönzött be a szigeten. A kommunisták megtartották ezt a funkciót, és 1949-ben titkos munkatábort hoztak létre a szigeten. A rabok szinte kizárólag politikai okokból kerültek ide. A teljesen elhallgatott és titokban tartott tábor egyet jelentett a totális fizikai és lelki terrorral. A sziget számos áldozatot követelt, de a foglyok és a kivégzettek száma a mai napig nem ismert pontosan. 4000 és 32 000 között oszlanak meg a becslések, a valós számot pedig valószínűleg már soha nem fogjuk megtudni. A rabok első csoportja 1949. július 9-én érkezett meg. 250 fős barakokban helyezték el őket, egy időben a szigeten maximum 4300 ember tartottak fogva. Később lazult annyira a szigor, hogy a példásan viselkedő rabok havonta egy látogatót fogadhattak. 1956 után Jugoszlávia viszonya is rendeződött a Szovjetunióval, így a katonai létesítménynek álcázott titkos tábort átminősítették különösen szigorú börtönné, innen is ered a sziget Adria Alcatraza elnevezése, és ebben a formában egészen 1988-ig működött, természetesen a legnagyobb titokban. Tito haláláig a név hangos kimondása is tabunak számított. Fénykorában a szigeten működött egy faipari üzem, ahol bútorokat gyártottak, amiket aztán később az Egyesült Államokba és Mexikóba exportáltak. Egy ideig egy fémfeldolgozó gyár, illetve egy kőfeldolgozó üzem is helyet kapott itt. Ezekre már csak az épületek alapjai és árván maradt falai emlékeztetnek. A tenger felől érkező sós levegő mindent felemészt, a természet így szépen lassan visszaveszi magának a szigetet, örökve eltüntetve egy sötét korszak utolsó maradványait. A terület kiürítésére 1989-ben került sor, azóta is üresen áll és folyamatosan pusztul, láthatóan Horvátország is nehezen tud megbirkózni egy ennyire sötét történelmi emlékhellyel.
Vannak olyan jelentős események, melyekre az emberek évek, sőt évtizedekkel később is szinte percre pontosan vissza tudnak emlékezni. Szerbiában mindenkinek megvan a maga története és emléke 2000. október 5-éről. 25 évvel ezelőtt ezen a napon ért véget Szlobodan Milosevic uralma. Szeptember 24-én általános választásokat tartottak a Szerbiára és Montenegróra összezsugorodott kis Jugoszláviában, amin államelnököt, a szövetségi parlament képviselőit és a helyhatósági képviselőket is megválasztották. A választás napján az ellenzéki koalíció, a Vojislav Koštunica vezette DOS minden szinten győzelmet hirdetett, a kormányzó szerbiai szocialista párt azonban csak a helyhatósági választáson ismerte el vereségét. A választási bizottság és az alkotmánybíróság bejelentették, hogy az ellenzék jelöltje az első fordulóban nem szerezte meg a szükséges szavazatok 50%-át, és egyhangúan megsemmisítették az eredményt, ami azt jelentette, hogy vagy új választást kell kiírni, vagy Milosevic maradt hatalmon még 2 évig a mandátuma lejártáig. Ez ugyanis egy előrehozott választás volt, amit Milosevic teljesen feleslegesen írt ki, mivel meggyőződése volt, hogy simán megnyerheti. Mint utólag kiderült, kissé elszámította magát. A DOS természetesen nem nyugodott bele a pofátlan választási csalásba. Milosevic először azt akarta bejelenteni, hogy nyert, ám amikor látta, hogy ez így nem megy, bejelentette, hogy ő vezet az első fordulóban, majd később azt tette közzé, hogy Koštunica vezet, de még lesz egy második forduló. Ezt követően rendkívüli állapotot akart bevezetni, ám amikor látta, hogy ez sem lehetséges, akkor próbálta az alkotmánybírósággal megsemmisítetni a választás eredményét. Az emberek ekkor döntöttek úgy, hogy majd az utcán megnyerik a választást, és kikényszerítik a választási akarat elismerését. Koštunica október 5-én 15 órakor ultimátumot adott Szlobodan Milosevicnek a választási eredmény elismerésére. 100 000 gyűltek össze Belgrádban, akik az ország minden tájáról érkeztek a fővárosba. Az emberek ekkor nem egyszerűen a kormánnyal szemben voltak elégedetlenek. A gazdasági helyzet egyre rosszabb volt, nőtt a munkanélküliség és a korrupció. A választáson a szavazatukkal, majd utána tömegtüntetéseken fejezték ki elégedetlenségüket a háború és az elszigeteltség ellen, a választási feltételek egyenlőtlensége és a választási csalások ellen, a szabad média elnyomása, az újságírók és politikai ellenfelek meggyilkolása ellen. Sokakban élt a kételj, hogy vajon lehetséges-e, hogy egy ilyen rendszer néhány óra alatt összeomoljon. És igen, a rezsim tartó oszlopai egymás után dőltek le. 2000. október 6-án este 10 óra 30 perckor a televíziós kamerák előtt Milosevic bejelentette, hogy már nem ő a Jugoszláv Szövetségi Köztársaság elnöke. A bukott vezetőt 2001. április 1-én Belgrádban letartóztatták, majd júniusban Hágába szállították. Pere 2002. februárjában kezdődött a Hágai Nemzetközi Bíróságon, ahol több mint 60 vádpontban folyt ellene eljárás, többek között népirtással és emberiség ellen elkövetett büntettekkel vádolták. Ítéletet azonban már nem hirdettek, Milosevicet ugyanis 2006. március 11-én holtan találták cellájában. Halálát szívinfarktus okozta.